Köszöntelek. Nézem ma reggel az M1-en Magyar Péter interjúját, és látva az ezelőtt egy-két nappal levő nemzetközi sajtótájékoztatóját, óriási különbséget fedeztem fel. Most már megértettem, hogy miért akar ő menni az első útján Donald Tuskhoz, vagy Tuskhoz, Lengyelországba. Ott ugyebár mindenki emlékszik, legalábbis az, akit érdekel, az biztos, hogy váltották le a lengyel közmédia társaságát. Rendőri erővel, az összest szó szerint kihajtották. Mert ugyebár nem az történt, amit Donald Tusk szeretett volna. Most pedig úgy van, ahogy ő szeretné. A mai interjúban azt láttam, hogy Péter úgy beszél, mint aki még mindig harcol a választásokon. Nem azt a Pétert láttam, aki egy nyugodt ember, egy kiegyensúlyozott ember lett volna, vagy lenne. Ember, győztél, és nem is akárhogy. Szarrá verted a Fideszt. A magyarok segítségével. Igen, annak a többségének a segítségével. Mi közöd, mi kell neked még? Ki akarod végezni őket? Azt mondtátok, hogy diktatúra van abban az országban. Mármint Magyarországon. Diktatúra van. Szép diktatúra van, amikor kétharmaddal tudtatok győzni. Le a kalappal. Nem védem én Orbán Viktort. Orbán Viktor már rég rá kellett volna jöjjön arra, hogy ennyi idő politizálás után félrelépjen és másoknak engedjen szereplési és vezetési jogot. Lehetsz te okos, ami Orbán Viktor, lehetsz te kulturált és jónevelt, meg stb. A világ minden pozitív jelzője lehet a tied, de egy bizonyos idő után félre kell lépned. Nagyon jók azok a törvények, ahol 4, maximum 8 évig töltheti be egy ilyen hatalmasság a politikába az időt. Le kell lépni. A nép megun. A legjobbakat csinálhatod, akkor is megun. Egyeseknek rendben van teljesen, hogy valaki lehallgassa a feleségét. Nálam ez nem megy. Mások halálra sértődnek, hogyha nem tudnak feljutni a ranglétrán. Vallások alakultak így. Nem kapta meg a megfelelő az ő által áhított jogokat a pápától. Se baj, alakítunk egy más vallást. Sorolhatnám a világ vallásai közül. Anglia, az anglikán vallás, és tovább. Így alakult még az ortodox vallás is. Elváltak a katolikus vallástól, vagyis az akkori keresztségtől. Nincs mit. Mindennek egyszer vége. Mi magunknak is vége van egy szép nap. Elpakolunk. És ha ez így van, amíg vagyunk, addig tegyünk jót. Próbáljunk jó viselkedni, próbáljunk ne a gyűlöleten
élni, gyűlöletet terjeszteni, és más embert gyűlölünk. Igen, sokan tudják tapasztalatból, hogy meguntam az asszonyt, az asszony megunt engem, stb. Stb. Váltást akarsz. Vannak ilyen emberek. Hogy leváltották Orbán Viktor? Semmi gond. Én azt hiszem, hogy a legjobban a jelenlegi szituációt, a jelenlegi helyzetet Magyarországon, ami van, azt az erdélyi magyar érti meg. Ő már régebben él. Ő már rég megtanulta, hogy saját magát védje. Ő már rég tudja a föld szülöttjének szavát, és ő már rég megértette ezt. A víz szalad, a kő marad. De ehhez, hogy ezt megértsd, ahhoz ide is el kéne gyere. Hallom a nyafogásokat, ugyancsak ide zuhanó, zúduló utálatot. Ne szavazzatok a G betűs, C betűvel folytatódó szavaktól a legocsmányabbakig. Igen, jó vagytok ti ott. És jó vagyunk mi itt. Akinek számít az itt van. Megtanultunk mi harcolni az itteniekkel. Ideológia alapon, meg érvekkel. Meg tudjuk, hogy nekünk itt a helyünk. Tudjuk, hogy ahhoz, hogy mi itt meg tudjunk maradni, ahhoz igenis magyarok kell legyünk. Igen. Emész a Székelyföldre, és egy mérkőzésen, egy hoki mérkőzésen azt hallod a székely emberektől, hogy vajon mit csinálunk ma este? Megjegyzem, ma este az arra hivatkozott, hogy a román válogatott pont akkor játszódott világbajnoki selejtezőt a románokkal. Valahogy megtanultak itt élni. Az, hogy mi van túl, hogy van itt, ahhoz sokkal, de sokkal nagyobb látás kell. Nem értem ezt a mérhetetlen utálatot. Persze, most azt csinál Pétrike a közmédiával, amit akar. De nem gondoljátok, hogy mindent sárba taposva az lesz a vége, hogy igazi diktatúrát építek szépen úgy fel. Na, mit szóltok ehhez? Örventek, ugye? Ezt kivégezzük, azt kirúgjuk, a harmadikot el. Igen, azt tisztán látszik, hogy az M1-nek a riporterei, meg a rádiónak a riporterei jól tudják, hogy ki lesznek rúgva, és tovább lesznek lökve. Nagyon jól tudják. Éppen ezért van merszük szembeállni az úgymond, nem csak az úgymond, most már megválasztott magyar miniszterrel. Ugye? Mit gondoltatok, hogy mitől fognak félni most? Megfutamodnak? Nem, szembeálltak. És mi volt a válasz? Mindenki össze-vissza hallgat, hall ilyent meg olyant. Mi volt a válasz? További fenyegetés. Megtudtam például, hogy rengeteg ember meghalt az idén télen, mert nem volt fája. Igen, ezt mondta a miniszter. Meghaltak, mert nem volt fájuk. Nagyon sok szerencsétlen ember él Magyarországon, akiknek nagyon, de nagyon rosszul megy. Vádaskodást láttam, és sárral dobálózást. Szerintem egy miniszternek most, miután tökreverte a Fideszt, nem ezt kell csinálni. Valami olyasmi kéne legyen, mint ami volt a sajtótájékoztatóján. Igen,
Ahogy mondta, leplet, mindenre fogjunk neki dolgozni, és csináljuk a munkánkat. Kész. Igen, a Fidesz kiégett. És ezt ők nem vették észre. Egyszerűen. Nem számított, én nem megyek azok után, hogy egyesek azt mondják, hogy csikot szív a Péter. Csikot szív fel, hogy jól érezze magát. Hogy lányok szoknyája alatt bujkál, fiatal lányok szoknyája alatt bujkál. Egyeseknek nem számít semmi. Abszolút semmi. Nincs az a dolog, ami meggyőzné valamit. Az első nemzetközi sajtókonferencián egy olyan Magyar Pétert láttam, aki megbékélni akart. Egyszerű szóval mondva, egy mini Fidesz sajtókonferenciát láttam. Ahol nem próbált sértegetni. Ahol helyre tette a román, helyre tette a horvát, meg sok más újságírót a kérdéseire válaszolva. De ma, amit láttam, attól megijedtem. Megijedtem, mert ugyanazt a narratívát láttam, ami végigment a választásokon. És a választásokon ott ugyebár lehet mondani bármit, bármilyen eszközt lehet használni, hogy meggyőzd az ellenséget. Vagyis legyőzd az ellenséget, és meggyőzd a te pártodon levőket. Nem tudom ezt megérteni, nem tudom, mi lesz belőle, de úgy hiszem, hogy ez egy nem jó járható út. És nem az, hogy mit ígér, vagy kit vált le, vagy milyen, hogy hívják nem. Lehet, hogy Nagy Ervin egy 5000 részes sorozatban fog szerepelni. Csak ő és a felesége. Meg egy pár haver. Mert ugyebár Nagy Ervinnek az volt a baja, hogy nem kap elég figyelmet a tudásához híven. Ugye? Most mi lesz? Azok, akik a Fidesz korszak alatt voltak, azok a színészek most kerülnek a lapátra, és esetleg feliratot szerkesztenek egy filmhez? Vagy még az sem? És most azok lesznek a főszínészek, mint Nagy Ervin? Nem teszem kérdés alá Nagy Ervinnek a színészi tudását. Nem, láttam filmeket vele, teljesen rendben van. A feleségéről nem is beszélve. Nem is beszélve. Lehet, hogy ő még jobban megérti azt a szitut, hogy úgymond külföldről jöttél be ide. Lehet. Van elég frusztrált. A másikot látom, hogy azt mondja a TV2-n, hogy hát az ő fiát ez egy zenész, zenét ír, ez azt mondja, hogy teljesen ki van háborodva, vagy fel van háborodva, mert ugyebár az ő fiától nem kértek interjút. És őt kihagyták. Frusztrált emberek zöme. Frusztrált emberek többsége van itt ezen a téren. Nem értem. Itt, fiúk, most dolgozni kell. Ez az ország történelmet csinált. Itt, ahol élek, ezek keresik. Ezeknek nincs történelmük. Ezek minden csontból csinálnak egy történelmi bizonyítékot. Nem úgy ti. Nektek megvan a történelmetek, amit megírtatok. Az egyértelmű, hogy amikor megválasztnak egy ilyen többséggel egy pártot, meg annak a vezetője egy ilyen történelmi hagyatékkal levő országba, ott teljesíteni kell.
ott teljesíteni kell. Hogyha neki fogsz, és kezded vágni le a fejeket jobbról-balról, innen-onnan, a végén a te fejed is a porba hull. Nagyon sajnálom. Az én meglátásom ez. Te is mész a kukába. Ne felejtsd el, hogy mindnyájan oda megyünk. Nincs jobb tanácsom, ha az én tanácsom számít is valamit, mint hogy le kell szállni mind a két lábbal a földre. Nincs semmi értelme a fenyegetésnek. Most meglássa a győzedelmes párt is, hogy mit jelent az, hogy a kisebbség piszkálja őket. Meglássa. Úgyhogy kívánom a legjobbakat. De legyetek résen és nyitott szemmel. Mert sajnos a gyűlölet semmire nem vezet. Ezt a mai interjút az M1-en továbbra is egy vérig sértett embert láttam. Egy olyant, aki mindenkinek a fejét a gillotin alá akarja tenni, idézőjelbe. Aki mindent ki akar végezni. De a legrosszabb az, hogy a kommenteket olvasva teljes az egyetértés. Nyírjuk ki őket. Senki itt, még pisz se. Mindenki a veleitől romlott, aki ott még 2.200.000-an szavaztak egyfelé. Mind kinyírni azokat. És nem képletesen mondják ezt, hanem ezt harsogják. Nem gondolom, hogy ez nem oké. Az, hogy kivizsgálják, az, hogy megnézik, az, hogy lássuk, az igen, az rendben van, perfekt. Egyetértek vele. Nézzük meg ki, mit, hogy, hogyan. De az, hogy én vagyok a legjobb, sajnos nálam nem fér bele az, hogy lehallgatod, úgymond poloskával a feleséged, mert többre vágysz. Igen, bevágta nekik az ajtót. Megígérte, meg is tette. Tessék! Ez van. De nem kell bánkodni. Minek? Ez az ország még gyűjtött 10 órának is, ugyebár, hogy megszabaduljon a rabszolgaság alól. Mi volna ezzel a gond? Semmi. Hogy mi jön, azt majd meglátjátok. Meglássuk. De egy minisztertől, az ország miniszterétől én személy szerint sokkal többet elvárok. És ismétlem, mi nem csodálkozunk azon, ami ott történik. Mert itt mi nap mint nap abban élünk. Igen, tudom, soknak nem tetszik. Igen, itt Romániában elcsalták a választásokat. Nem tetszik, nem tetszett, és nem is tetszik nekem az a gárda, amiktől elcsalták. De elcsalták! Kész! Ettől, ha tetszik nekem, hanem elcsalták. És most a globalista rendszer győz. Ne esetek kétségbe, most újra fogjátok látni az Eurovíziót. Szakállas, műmelles, LGBTQ-s banda vagy hasonló nyeri majd. Nincs semmi gond velük. Miért lenne? De hogy néznek ki, hogy ilyen-olyan fajta, ezt, azt,
lóbál, meg csinál az utcán. Csinálja otthon. Vagy csinálja egy más helyt. Ez az én véleményem. Minden ember kell éljen, és minden ember úgy szeressen, ahogy ő akar. De lehet, hogy nem akarom látni, hogy az ő szerelme, meg szeretete, hogy szerepel, meg hogy csinálja. Nincs szükségem erre. Miért van neki szüksége? Nem értem. Miért van Ukrajnában a Donbass mellett szinte az ország közepén Európa legerősebb védővonala, amit nem tudnak áttörni az oroszok. Azok az oroszok, amelyek egész Európát el fogják ugyebár foglalni, de 4 éve alig tudnak előre menni Ukrajnába. Mondják, hogy orosz párti volt az előzött kormány. Igen? Rendben van. De vajon ismétlen miért van ott a védővonal? Felfegyverezték Ukrajnát. Az egyértelmű, hogy amikor véget ér a háború, majd az lesz a legjobban felfegyverzett ország. Ezek jó kérdések. Érdemes rajta elgondolkozni. Érdemes nagyon jól elgondolkozni, mert ezek olyan kérdések, amik sok mindenre választ adnak. Csak figyelni kell, és tudást szerezni ezekről. Majd egy másik videóban elmesélem, hogy miért is vannak ott, miért is van a legnagyobb védővonal ott Ukrajnában. Meg azt is, hogy mi lett a lengyelekkel a második világháborúkor. Mi lett azokkal a lengyel falvakkal, ahol az ukránok úgymond látogatást tettek. Lehet itt sok mindenről beszélni. De nagyon remélem, hogy a miniszterelnökünk, az új miniszterelnökünk valahogy a jó beszámíthatóságra tér. Nem akarom, hogy megváltozzon, nem kívánom ezt. De ha ez így folytatódik, akkor egy év múlva is ezt fogjuk hallani. Lehet, hogy a máskok mindent elloptak, ahogy mondja ő. De ezt bizonyítani kell. Lehet, hogy bizonyítani fogják. A kommunizmusba jövetelekor mindenkire rábizonyítottak mindent. Lehet, hogy boszorkányüldözés lesz. És egyesek ezen fognak szórakozni. Lehet, hogy egy pártrendszer lesz. Bármi bekövetkezhet. Ami Lengyelországban bekövetkezett a közmédiával, és rábólintott az Európai Unió, teljesen rendben van. Miért van valami gond? Valaki köhögött akkor ettől? A lengyeleknek lett valami bajuk? Abszolút semmi. Nem. Ez van. Egyelőre ennyit. Köszönöm, hogy meghallgattatok, és ne feledjétek. Mindnyájan elpakolunk. Függetlenül attól, hogy mennyire vagyunk utálatosak, vagy mennyire nem. Inkább legyünk jók, mondom én. Vas Albert.
A víz szalad, a kő marad. Ez Erdély. Szép napot nektek. Viszlát!